Igen, az intro és a magyarázkodás a videó elején, hogy miért jöttem el megint vásárolni, az elmaradt, de amúgy sem szeretek beköszönni a videók elején, és hát ez itt, amit láthattok, magáért beszél. Nem is tudom, hogy hogy bírom el. Érdekes módon nagyon-nagyon-nagyon nehéz dolgokat képes vagyok cipelni vásárlás közben, különben meg amúgy nem is, de most le kell tennem. Amúgy a Zarában vagyok, és most neki is állok próbálgatni. Amúgy csak, hogy így helyre rakjam kicsit a történetet, ma kedv van és szabadnapos vagyok, és nagyon produktív napom van, ugyanis már forgattam reggel egy videót a tavasz nyári trendekről, és most el is jöttem egyből utána Győrbe, hogy kicsit benézek az üzletekbe, hogy egyáltalán fellelhetők-e már ezek a trend darabok, amikről én beszéltem a videóban. Valószínűleg ez a videó ez hamarabb felkerül, mint a trendes, és igen, hát ez a helyzet. Találtam egy csomó akciós dolgot is, amik még tényleg nem azok a legszarabbak, amik szoktak maradni, hanem tényleg olyan árnyalatok, ezt is láthatjátok, ami trendszín idén. Hát, hogy most egész jók az árak a Zarában, érdemes benéznetek. Az outfitemről annyit, hogy egy Zara gyerek kötött garbó van rajtam, a nadrágot azt ismeritek, egy Zara csizma és egy Zara táska, amit akciósan vettem. Hát ilyen kis tweed táskáról beszélünk, sonár stílusnak mondanám, és valami 3000 forintot vettem akciósan. De most nézzük is azokat a ruhákat. Innen az első darab, amit próbálok, ez egy nagyon vékony kötött Gucci ruha. Jó puha anyaga van, és hát ez azért kapcsolódik az idei trendekhez, a bézs színhez. Amúgy nagyon kedvező ára van, ugyanis 4500 forint. Nem rossz. Annyira nem vagyok biztos benne, mert igazából úgy gondolom, hogy lehetne egy kicsit rövidebb. Nekem úgy talán jobban állna, hogy engem egy kicsit összenyom. Az pedig a másik fele, hogy ez olyan típusú anyag, amely nagyon kötekedni akarok, amiben, hogyha kb. Ez a kis száraz bőr így a körmöd mellett így beleakad, akkor meghúzza a szövetet. Tehát, hogy nem tudom, hogy ez így mennyire működik, mondjuk, hogyha felleveszem a bőrkabátot. Mondjuk tök jól nézhet ki egy fekete bokacsizmával, egy bőrkabáttal így tavasszal. De amúgy nem rossz, tényleg azért gondolkodom rajta, mert szerintem nem vagyok 100%-ig odaérte. Őszintén annyi cuccot hoztam be, hogy kategorizáltam, tehát most először a felsőket fogom nektek felpróbálni, és ez a következő kötött felső, ez a kötött, tehát a Zara Knit kollekcióból van, ami drágább, tehát hogy ez 7000 forint, de nagyon-nagyon szuper anyaga van, és nagyon tetszik, tényleg szuper. És szerintem ezt el fogom vinni, ugyanis ezt még el tudom úgy is képzelni, oké, nadrággal is jól néz ki, tavasszal farmerral is jól néz ki, de még egy szatén hosszabb szoknyával is el tudnám képzelni. Nagyon jó a kihasználható darab, és hogyha annyira akarom, még akár így le is lehet csúsztatni a várra, mondjuk én ezeket az Insta trendeket annyira nem követem, mert nem látom annyira lényegét, de szuper, és ebben megmondom őszintén, hogy beleszerettem. Íme a következő kulcsi, amibe emiatt a vállkivágás miatt szerettem bele, nagyon feldobja az egészet. Ugyanannyiba kerül, tehát 7000 forintba kerül, vagy 6500-ba, mint ez a kardigán, viszont ennek rettenetes anyaga van, borzasztó. Nem is tudom, nem nagyon rossz viselni. Íme a következő delikvens, egy ilyen kötélmintás tengerész stílusú ing. Sejmes anyaga van, nagyon kényelmes, nagyon szuper. Tényleg ez a hosszabb stílusú, hát nem tudom, bevállalósabbak szerintem ruhaként is simán hordhatják. Nekem nagyon tetszik, de 7000 forint. Nagyon sok mintás felső ingyen van, nem gondolnám, hogy erre most pont
kéne szórnom a pénzt, inkább megveszem azt helyette. De szuper, tehát hogyha szeretitek ezeket a mintás dolgokat, akkor most nézzetek be az Zarába, mert van benne rózsaszín is, tehát hogy sokféle variációban van. Jöjjenek is a ruhák most, ezt a kis kötött klasszikus ruhát. Egyből kiszúrtam. Nagyon szép tényleg, nagyon szuper. Viszont egy problémám van vele, amúgy 10 000 forint, és hogyha mindenhol tökéletesen passzol, akkor 100%-ig megéri az árát. Viszont én úgy érzem, hogy nekem itt, vagy azért, mert mellben ugye túl nagy, bár ugye nem látszik rajta, nekem sokkal jobban állna, hogyha ez a rész egy kicsit így bejönne. Ha értitek, mire gondolok. Nyansznyi különbség igazából, de nézzétek, hogy mennyire másabbá teszi az egész ruhát, tehát hogy így nagyon fura rajtam ez az egész itt felül, legalábbis szerintem. Én ezt biztos úgy viselném, hogy vennék alá valamit, tehát hogy egy vékony, akár inget, akár valami pamut felsőt. Én amúgy sem szeretem annyira a karjaimat, ugye a bőr miatt, ami megmaradt így a fogyás után, de hát így valljuk be őszintén nagyon-nagyon hülyén néz ki. És ha megnézitek ezt, akkor mennyivel szebb így a vállamnak a vonalait, nagyon csapott lesz így optikailag az egész, úgyhogy ilyen apró nüanszokra érdemes odafigyelni, és tényleg ez nem olyan dolog, hogy elviszem a varrónőhöz és megcsinálja, mert pont az a rész, ami különleges benne, ez a kis fehér szegély, az tűnne el. Úgyhogy ez sajnos egy nem. De hogyha neked tényleg nagyon jól áll, vagy felpróbálod, akkor ez mindenképpen egy befektetési darab, és érdemes rá beruházni, mert ez évekig gyönyörű ruha marad, és soha nem megy ki a divatból. Ezt a ruhát igazából már nyáron kinéztem, amikor új kollekciós volt, tehát ez egy tavaly nyári kollekció, és pont van egy a méretemben, úgyhogy én úgy gondolom, hogy ezt hazaviszem, mert még mindig nagyon tetszik, és nem tudom, hogy észletitek-e, de ez a csizmával kb. Minden tök jó megy. Na, de egy kicsit közelebbről nézzük meg. Vannak rajta ilyen kis masnik itt a vállán, tehát hogy tudod állítani a pánnak a szélességét, amit én szupernek találok. Majd én most elég hülyén néz ki ez az egész, de tök jó meg lehet kötni, még akár masnira is, ugyanis a masni idén nagy divat lesz. Ez is jobb, hogyha tudjátok, mi beleszpoilerezzük a trendes videómba. Úgyhogy igen, ez a kis kellemes nyári virágos ruha jön velem haza, amúgy 3995 forint most így. Igen, újra felvettem a kedvenc pulcsimat, de most a nadrágokról szeretném beszélni. Látni kérlek fel rágy a gyerekosztályra, köszönöm. És az első, amit felpróbáltam, az ez. Hippi, bohém, mintás nadrág, ami hát a Chloe-nak a kifutóján rengeteg ilyet lehetett látni, amúgy akciós, és 3000 forintra van leértékelve, tehát hogy nem pénz érte. Nem tudom, a problémám az vele, hogy itt nagy, meg a zsebe, tehát hogy így elállít, és hát tudom mennyire látjátok, de így kicsit, hát itt is eláll. Jó, hát nyilván most kényelmes, tehát hogy tudnék benne enni is, meg mit tudom én, meg most amúgy is megvan a télapó, fel vagyok puffadva, úgyhogy tök kényelmes, tényleg nincs vele semmi problémám, csak nem tudom, hogy pont így képzeltem el igazából. Még kicsit pörgök benne, de ez nálam mindig rossz lel, amikor nem tudok egyből dönteni. A következő nadrág a színe miatt tetszett meg nagyon, imádom ezt a színt. És nem is rossz, jó, hogy most a cipővel nem mutat, de egy problémám van vele az, hogy tényleg túl nagy derékban, és tudom, mennyire látjátok, hogy ez egy SS méret, és jobb lenne egy XS-es belőle mindenképpen. De amúgy nagyon-nagyon-nagyon szép, és hát is nagyon sajnálom. És ez is még jól mutatná, ez így betűrve. Nem baj, legalább így bebizonyosodok, hogy ezt a pulcsit mennyi minált tudom kombinálni. Az árat akarom megnézni ennek a dolognak. 3000 forint ez a nadrág.
Hát nagyon sajnálom, hogy nincs belőle kisebb. Ilyen ez a leárazás vége. De nem kell elkeseredni. Ismeritek, polinizitát mindig van valami B variációja. Úgyhogy talált egy hasonlót, ami tökéletes. Ezt a nadrágot nézzétek. Hát ez gyönyörű. Schlitzelt. Tökéletes. Tökéletesen passzolt. Úristen. Hát ez gyönyörű. Nagyon szép gombok vannak rajta. Tök jó derékbak pont jó, mert ez XS-es, tehát ez pont az én méretem. Hosszú, tökéletes. És 3000 forint. Jó, végeztünk az Zarában. Itt vagyok a Mangóban, ez általában mindig a következő állomásom, ugyanis a Zarával szemben van. És hát találtam egy jó pár dolgot az akció keretében, ezeket felpróbálom. Főleg erre a szatén fekete ruhára vagyok nagyon kíváncsi. Úgyhogy lássuk is. Nem tudom, mennyire látjátok majd, de hát ez a szatén ruha a hozzáfűzött reményeket annyira nem teljesíti számomra, ugyanis nagyon fura ez a kar része. Szélesíti a vállamat, úgyhogy nem tetszik. Itt is elég sok az anyag. Alapjában nagyon kellemes viselet, de ez egy nem. Találtam még egy öltöny nadrágnak nevezett nadrágot, ami nagyon jól nézett ki a fogason, viszont felvéve, hát annyira nem. Vagyis hát ez egy 34-es méret, és nem tudom mennyire látjátok, de hát óriási, vagy így nem tudom, mihol passzol igazából, kivéve a derekamon, és ez kizárt, hogy ez 34-es, vagy hát nem tudom elképzelni. A másik fele pedig az, hogy ha megnézitek, nagyon-nagyon vékony anyaga van, és hogyha jobban megnézzük, akkor nagyon rázumolunk, akkor ez a narancs bőrömet is lehet látni az anyagon keresztül. A színe mondjuk nagyon szép, de nem tudom, hogy mi történne, ha ülnék benne, meg 10 percet is felállnék, biztos vagyok benne, hogy nagyon csúnyán meggyűrődne, úgyhogy hát ez ismét egy nem, de nézzük a H&M-et. Az a helyzet, hogy a H&M-ben nem találtam semmit, de vettem egy sima szabadidőt, úgyhogy igazából ennyi. És itt vagyok a Pullerbergben, ami az utolsó állomás, ahol az állom, aztán megyek is haza. És hát találtam egy ilyen otromba csizmát. Nagyon szeretem ezeket az otromba csizmákat. És most már tényleg a praktikussággal is hajtok ilyenkor télen. Megyek még benne egy pár kört, szóval van egy olyan elméletem, hogy minél otrombább a cipő a lábon, minél nagyobb, annál vékonyabbnak tűnik a combod. És nem tudom, így annyira nem adja át szerintem így a felvétel. Ugye megpróbálom így megmutatni. Úgyhogy szerintem ez így velem fog jönni mindenképpen. Végeztem is a vásárlással, és úgy gondolnám, hogy nem mutogatom meg, hogy mit vettem, mert szerintem azért elég tiszta volt. Inkább összevárom egy jó nagy hollá, hát a rendeléseimet, még megérkeznek igazából, csak a H&M-ből és a Zarából rendeltem egy pár dolgot, és majd arról csinálok egy videót, és esetleg ezeket is beleveszem. Minden esetre köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!